függőkertje, vagy éppen a piramisok jelentették mondjuk ókor óta a világ nagy csodáit, hanem a magyar király szobrok és a Szent László lovasszobra Váradon. Ezek a szobrok olyan 2-3-szor nagyobbak voltak, mint egy átlagos emberi méret, színarannyal voltak bevonva, a szemek helyen olyan drága kövek voltak, amelyek éjszaka is világítottak. Na viszont miért érdekes a históriánk szempontjából mindez? Azért, mert Szenci Molnár Albert, aki a zsoltáros, aki jár Váradon, ő látja ezeket a szobrokat. És leírja, hogy a váradi nép közönségesen a 3 királyoknak tekintett mágusokat tiszteli, igen ám, de nem már tudni, hogy ott nem a napkeleti bölcseknek állítottak szobrot, hanem Szent Istvánnak, Szent Imrének és Szent Lászlónak. És Szenci Molnár Albert azt írja, hogy a váradi nép, és hát tulajdonképpen a középkori magyar kereszténység a 3 magyar szent királyt azonosította a 3 bibliai királlyal. Nagyon fontos sajátossága a magyar hagyománynak egy 3-as, egy férfi 3-as. Mégpedig Szent István, Szent Imre és Szent László, illetve jobb ezt fordított sorrendben mondani, ahogy a képciklusokon szoktak szerepelni, Szent László, Szent Imre és Szent István. Azért fontos ez, mert nagyon könnyű azonosítani az attribútumaik nyomán ezt a 3 szentet, mert nem csak 3 szent királyt, hanem 3 életkort, 3 életkor archetipikus megnyilvánulását tárja elénk. Szent László az érett férfi, Szent Imre az ifjú, és Szent István az idős férfi. És ez azért nagyon érdekes, mert az ő alakjuk tulajdonképpen Szent István előtt jóval megjelenik már a keresztény művészet ábrázolásaiban. Gondoljunk csak a ravennai székesegyház pártus ruhában hódoló 3 királyára, az ifjú, a középkorú férfi és az idős férfi, a 3 királyok személyében. Tehát valamilyen csodálatos egymásra íródás van itt is a magyar hagyomány és az egyetemes keresztény hagyomány között. Ugye nem véletlen talán, hogy pártus kelet felé mutató gyökerei vannak a 3 királyok imádásának, tehát a szent királyaink alakjai ráíródnak. Azonossá válnak, de úgy válnak azonossá, hogy egy absztrakt azonosság ez. A magyar kereszténység kialakulását számtalan titok övezi. Az egyik kultusz Szent László lovagkirály nevéhez kötődik. Fényes csatáit, alakját, szögnevű lovának nevét a mai napig őrzi a népemlékezet. A magyarság az utóbbi 1000 év során mindig várt vissza egy nemzeti megváltó királyt, akiről úgy gondolták, hogy halhatatlan és csak elrejtezett valahol, és elő fog jönni. És Szent Lászlóra gondoltak elsőként, hogy ő volt az, ezért fűződik sok legendánk Szent Lászlóhoz, vagy mint Tátos királyhoz. Tátosnak tartották ugyanúgy Mátyás királyt, és még Rákóczit is. És sok legendájuk szól arról, hogy Tátos lovon jártak, ugyanúgy Szent László, mint Rákóczi, mint Mátyás, hogy tátos képességeik voltak. Tehát most, ha ez nem is volt így, de a nép felruházta őket egy karizmatikus megváltó nemzeti királynak a vágyképét vetítette rájuk, lehetne azt is mondani. És Gelencén lehet látni igazából, hogy a Szent László történet és a Jézus történet hogyan illeszkednek egymáshoz. Mert az északi falfelület felső emeletén a Szent László történetet látjuk, Szent László harca a kun vitézzel. Egy emelettel lejjebb viszont vele párhuzamosan a Jézus passiója veszi kezdetét. Tehát ez azt jelenti, hogy felső emeleten Szent László kivonul Váradról, van egy ilyen jelenettípus, egy emelettel lejjebb Jézus pedig bevonul egy várba, ez maga Jeruzsálem.
És ilyenkor válik izgalmassá az, hogy tulajdonképpen hogy lehetséges az, hogy egy megváltás történet és egy Szent László történet teljesen párhuzamosan fut egymás mellett. Na, még egy példát érdemes lenne itt megemlíteni, hogy teljes egészében érthető legyen a jelenség oka, ez Velemér. Na most Velemérre, hogyha valaki elmegy, és ez megint csak vitán felül áll az, ami bennünket ott fogad, mert föl lehet ismerni, fel lehet fedezni. Azt lehet látni, hogy megjelenik Szent László király, és megjelenik a szenvedő Jézus is, a keresztre feszített Jézus. És az ember nézi Szent László királynak az arcát, és nézi Jézus Krisztus arcát. Akkor azt tapasztalja, hogy az arcok azok megegyező arcok. Tehát Szent László Jézus arcával jelenik meg, Jézus pedig Szent László arcával jelenik meg. És az emberbe felmerül egy kérdés, hogy valaki már mutasson nekünk az egész kereszténység területéről, nem csak a római és nem csak a bizánci, hanem a kopt kereszténység, a szíriai kereszténység, a nesztoriánus kereszténység területéről, vagy akár a manikeizmus területéről olyan egybeesést, hogy egy népnek, egy országnak a királya rendre évszázadokon keresztül Jézus Krisztusi szerepkörben jelenik meg. Na most ez példátlan. Hát ha én Magyarországon mondjuk áhítatot, vagy lelkiséget akarnék ébreszteni, akkor elsősorban erre figyelmeztetnék. Tehát ez azt jelenti, hogy magyar királyok fölemelkednek arra a lelki-szellemi rangra és méltóságra. Ez nem azt jelenti, hogy Szent László egyenértékű Jézussal. Ez azt jelenti, hogy a saját életében a jézusi példát tökéletesen megvalósította. A Szent László személye körül kialakult kultusznak nem csak szakrális okai voltak. Hozzájárult ehhez egy-két igencsak evilági tulajdonsága is. Feljegyezték, hogy igen szép férfi volt, közel 2 méter magas, aki a kor szellemének megfelelően a csatákban is mindig az élen járt. Számtalan ütközetben vett részt, és szinte minden győztes csata helyszínéhez közel született róla egy-egy monda is. Igazi lovagkirály volt. Jól példázza ezt a legismertebb freskó története is, ahol egy egyszerű magyar lányért kockáztatta az életét. Számunkra, magyarok számára ezek a szentelő hősök nevesítik meg a világot. Szent László király, amikor a földön járt, az olyan régen volt, hogy még lágy volt a kő, akkor ott hagyja szerte a Kárpát hazában a lova patkónyomát, ott hagyja szerte a Kárpát hazában a lábanyomát, moldvai csángók világában nem tisztázott, hogy Szent István vagy Szent László, ott hagyja a seggepartját a kősziklába, mert még lágy volt a kő, ez egy bogdánfalvi monda töredéke, a Kík kő nevű hegy tetejéről Szent István vagy Szent László lova ivott a szeretből, mikor megkérdeztem a kedves öreg csángó asszonyt, hogy hát de hogy lehet az meg 15 kilométer, azt mondta erre, hogy hát mert igen nagy lova volt. Na most nyilvánvaló, hogy ezek a hagyományok abba a körbe vezetnek el bennünket, hogy ezek a szentelő hősök a káosz kozmosszá tevői. Istennek valamiféle alkotó társai az alkotásban. Isten akaratát, Isten küldetését teljesítik itt a világban, és ők nevezik meg számunkra a helyeket.